Sziasztok! Szép jó reggelt kívánok! Üdvözlök mindenkit innen a Királyerdő hegységből. Az imént szálltam le a vonatról, és szerintem itt a hidat mögöttem felismeritek, itt vagyunk a Zicsi barlangnál. Innen lesz a kiindulási pont, mint ahogy már megszokhattátok az előző videókban is. Mai napon a völgy jobboldali körútját fogjuk bejárni. Hát magyarul, amit előttem láttok hegyet, ennek a tetején, gerincén fogunk végig menni, és szerintem érdemes lesz ma is velem tartani, ugyanis lesz egy vízesés, itt mindjárt rögtön meg is fogunk tekinteni, lesz legalább 5 kilátó, de szerintem több is. Különféle érdekességeket fogok nektek elmesélni, lesz benne történelmi jelleg, még mitológia is, és rengeteg fantasztikus sziklaképződmény fogja tarkítani továbbra is az útvonalat, úgyhogy én azt mondom, hogy ne is teketóriázunk, hanem ugorjunk neki a túrának, és induljunk el. Kék ponton fogunk haladni, ez fog jelenteni a völgy jobboldali körútját. Távolságban egy ilyen 6 km lesz kb. A körút, ez így elsőre viszonylag könnyűnek hangozhat, viszont emellé párosul 440 méter pozitív szintemelkedés, és ugyanúgy 440 méter lejtmenet is. Tehát azt mondom, hogy ha 6 km-re el kéne osztani ezt a 440 méter szintet, akkor hát már nem olyan kellemes hangzású az egész körvonal, viszont azt megígérhetem mindenkinek, hogy a látvány az kárpótolni fog minket mindenért. Ezúttal is a jelzés a Zicsi barlangtól indul, viszont nem akartam már bevenni egész a hídon át a barlangig, és aztán majd onnan újra kijönni. Tehát aki eddig már látta a videóimat, az pontosan tudja, hogy milyen kiindulási pontról beszélek. És most, ahogy leszálltam itt a vonatról egyből, úgy gondoltam, hogy akkor innen kezdjük is meg a túrát. És akkor csapjunk is bele minél hamarabb. Ugyanis van még egy faktor, ami eléggé megsürgeti a túránkat, de erről majd kicsit később beszélek nektek. Ugyanis rögtön az első látványossághoz meg is érkezünk, ez pedig a Körösrévi vízesés íme. Megpróbálok leereszkedni a partra. Körösrévi vízesés, ugye fölötte van a barlang, tehát amit említettem, hogy az eredeti indulási pont a körnek és a többi jelzésnek is. 12 méter magas kb. A vízesés, a barlangból kifolyó Styx patak ömlik itt bele a Körösbe, és akkor rögtön egy érdekességet is mondanék, ez a Styx név, ez görög mitológiából ered. Az alvilág, a 4 alvilági folyó egyike, az élővilágot és a holtak világát választja el. Tehát, hogyha belegondolunk abba, hogy a barlangból kifolyó patak a Tiszalúsi karsztfennsíkon összegyűjtött dolinákba összegyűjtött vizeket, magát a Pokolbarlangnál is összegyűjtött vizet vezeti itt le, és ami ott eltűnik víz, itt egyszer csak felbukkan, tehát lent valahol a mélységekben jön végig, akkor azt gondolom, hogy igazán találó ez az alvilági folyó elnevezés, ez a Styx elnevezés, és akit esetleg ez jobban érdekel és szereti a görög mitológiát, vagy csak úgy alapjában véve az ilyen mitoszokat, akkor azt javaslom, hogy nyugodtan ennek olvasson utána, ugyanis rengeteg érdekes dolgot még meg lehet tudni a patakról.
de szerintem ez az elnevezés ide rendkívül jó passzol. Körös egy kicsit meg van áradva, tehát látjátok, hogy az alját nem is látom, és zavaros a vize is. Ahhoz képest a vízesés az nagyon gyönyörű. Tavalyról van egy felvételem a vízesésről, akkor szinte 3-szor ekkora vízhozammal ömlött kifele, és a színe is nagyon csúnya volt. Esőzések után voltunk. Most épp esőzések előtt vagyunk, tehát szerintem egész jó pillanatban kaptuk el. Szoktak itt mennyasszonyi fotózásokat is tartani, a raftingolók is, mikor itt jönnek le a Körösön, ők is ki szoktak kötni a vízesésnél, tehát eléggé nagy látványosságnak számít itt a szorosba. És ami érdekes, hogyha esetleg átutazóban van az ember, tehát Váradról Kolozsvárra tart itt vonattal, akkor is megcsodálhatja, hiszen itt megy el közvetlenül a vonat mellette. És akkor szerintem, hogyha kicsodálta magát mindenki, akkor induljunk is tovább. Szépen lassan magunk mögött hagyjuk a vízesést. Innen még egy utolsó visszatekintést rá. És akkor gyerünk tovább. Akkor még mielőtt beérnénk az alagútba, esetleg aki még egyetlen egy filmet se látta, annak elmondom, hogy pontosan akkor hol vagyunk. Királyerdő hegységben. A Királyerdő hegység az rész az erdélyi Szigethegységnek. Királyerdő hegységet északról a Révváródi medence határolja, keletről a Járd völgye, az az elválasztó a Kalottahavas vagy a Vigyázó és a Királyerdő hegység között. Délről a Belényesi medence határolja el a Béli hegységtől, és nyugatra pedig szépen fokozatosan ereszkedik le az Alföldbe a hegység. Most, ahol konkrétan vagyunk, ez a Révi szoros. Rév és Sonkolyos között terül el, körülbelül egy ilyen 3-4 kilométer, és hát fantasztikus képződményekkel tarkított, ugyanis Mészkő-hegységről beszélünk. Szépen érünk az alagúthoz. És tudom, mint hogyha jönne a vonat mondjuk, és a síneket megvilágítja, közben csak a fény szűrődik így be. Egy kis visszatekintés, tehát Kolozsvár fele nézünk most éppen. Arra fele is van még egy alagút, az nem átjárható, azt meg kell kerülni. Ez viszont olyan széles, hogy ebben át lehet sétálni. Ezekről a menekülési skálákról is beszéltem már nektek. Ugye mindig azt jelöli, hogy hol van a legnagyobb veszélyben az ember, a csúcspontnál, és mindig 2 beugró közötti szakaszt jelöl. Jelen esetben ugye csak egy beugrónk van, mert elég rövid az alagút.
Elég sötét van, remélem a kamera azért veszi a dolgokat. Na de elfelejtettem befejezni a Révi szoros történetét. Tehát mindig is stratégiai fontossága volt ennek a szorosnak, és már a honfoglaló népek is használták. Itt keltek át a hegységen, valamint a középkortól kezdve kereskedelmi útvonalnak is számított. Ugye mondanom se kell, hogy tutajokon a Körösön úsztatták le a faárut, sót Erdélyből az Alföld felé, és rengeteg vámszedőhely is épült ugye az útvonal során, és ami érdekes dolog, hogy ebből az egyik, az pont itt van Szorosban, és meg is fogjuk nézni ma. Itt 13. feltételezhetően 13. században épült kis kősziklába vájt őrtoronyról beszélünk. Mellette egy barlanggal, ahol pedig az elkobzott árut tartották. Maga a vasút az 1870-ben épült meg itt a Szorosban, és ez jelentette igazából a nagy áttörést, ugyanis innentől fogva lehetett nem csak hajóval közlekedni a Szorosban, hanem vasúton is. Közben, mint hogyha vonatot hallottam volna. Figyelni kell azért itt a... Bizony. Na szóval figyelni kell, ahogy mondtam, mert hát itt zúgol a Körös is mellettünk, és elég nehéz meghallani a vonat. Most is már az alagútból kifele tartott, mikor tudatosult bennem, hogy valóban jön a vonat, és nem csak érzéki csalódás volt, hogy mit dudált volna. Na de hát láttátok, azért van hova húzódni, nem kell félni. És itt, mivel turisták is járnak szép számban, ezért mindegyik vonat szokott dudálni és jelezni előre, hogy jön. Hatalmas sziklafalak vannak körbe. Az nem semmi lehetett itt a vasutat elhozni ezen az útvonalon. Ott szembe, amit láttok, ez a püspökszikla. A völgy baloldali körútja túra videómban, ott voltunk fenn, remek kilátás van onnan is. Esetleg aki még azt a videót nem látta, az a jobb sarokra kattintva a címkére megteheti most, hogy megnézi. És időközben érkezünk a következő látványossághoz, ez pedig a lapos kő, ahonnan elég pazar belátásunk lesz Szorosra, és akkor kis kezd csináló mindenkinek, ott fogunk fenn menni a délelőtt folyamán. Remek kilátó pontjaink lesznek, belátunk majd a völgybe, szemközti hegyoldalt is, és akkor érdekesség is tartozik ide a laposkőhöz. Aki szereti a történelmet, az mindenképp figyeljen ide most.
ugyanis 1940-ben, mikor a második bécsi döntés értelmében visszacsatolták Észak-Erdélyt, akkor ide révre is bevonultak a honvéd királyi katonák, egészen pontosan a szegedi királyi 18. zászlóalj vonult be ide. Mondanom se kell, hogy hatalmas ünnepséget tartottak persze, és mindenki örült, hogy végre sikerült legalább Észak-Erdélyt visszaszereznünk. Ennek emlékére pedig ide a laposkőre bevésték a dátumot és egy-két feliratot, ha jól tudom, és ezt a kommunizmus alatt próbálták eltüntetni, de amint látjátok, nem sikerült nekik teljesen. És azt mondja, hogy itt is láttam talán itt van jól kivehető M betű. Tehát mind hiába próbálták itt eltüntetni a feliratot és az évdátumokat, de hát ezt elfelejtették, hogy az emlékezetből ezt sose lehet kitörölni, az mindig megmarad nekünk. Érkezünk is a következő látványossághoz, ez pedig a Tündérvár. Erről már videó elején előjáróból beszéltem, hogy vámszedőhelyek épültek, és az áruforgalom felügyelésére, amit Erdélyből szállítottak az Alföld felé, és egy ilyen vámszedőhely, őrtorony, az itt a régi Szorosban is épült, méghozzá Tündérvár, és feltételezhetően a 13. században. Tartozik hozzá egy barlang is, ahova az elkobzott árut, zsákmányt tették. Itt is sziklamászóhely van, úgy látom. Menjünk tovább a barlang felé. Tündérvár teljes egészében. Mellette pedig a Tündérvár barlang. Én azt mondom, kicsit nézzünk be ide. Úgyhogy kapcsolok gyorsan egy kis világítást. És akkor nézzük, mit tud. Víz is csordogál itt rendesen. Elég szűk a járat. Hát szerintem nem megy tovább. Látjátok, ott már eléggé négykézlábas. Úgyhogy szerintem ennyi. Innen megfordulok, és akkor kimegyünk.
Aki közelből is meg szeretné esetleg tekinteni a Tündérvárat, annak azt javaslom, hogy hát ennél közelből azért ne tegye. Látjátok, hogy elég meredek sziklán kell felmászni, minimális sziklamászó tudomány is kell hozzá, valamint jó, hogyha ki van biztosítva az ember. Én is úgy látom, hogy elég könnyű megcsúszni, és hogyha ezen a sziklafalon megcsúsztok, az bizony eléggé rosszul sülhet el. Szerintem minden is pazarlátvány, és mindig a józanész határain belül kell maradni. Utolsó visszatekintés Tündérvárra, és akkor indulunk vissza a sín mellé. Esetleg aki elfelejtette, hogy hol vagyunk, azoknak ezek a szemétkupacok elég jól visszaadják az emlékezeteit, hogy Romániában vagyunk. Fantasztikus időnk van, és akkor most elárulom, hogy mi volt mi az a pluszfaktor, amit reggel említettem. Hát egész hétre nagy esőzéseket mutatott az előrejelzés, igazából mára is, és olyan délután 3 óra körül meg is fog érkezni nagy zuhely viharokkal, villámlásokkal, úgyhogy a mai napra 2 túrát is terveztem, hogy meg akarok mutatni nektek. Ez az első rögtön, valamint lenne egy másik is, hogy hogyan juthatunk át jelzésen révről, tehát innen az Icsi barlangtól Sonkolyosra. Nem tudom, hogy bele fog-e férni, meglátjuk egyenlőre. Nagyon jó az időjárás, aminek nagyon örülök, mert kicsit féltem, hogy talán mégse lesz olyan jó napsütéses idő, amilyen nekünk kellene ide a révi szorosba. Közben a szűk sziklás részt is elhagyjuk, és kiszeljesedik a szoros, és lassan érkezünk majd révre. Vízvételi lehetőség, esetleg akinek kifogyna a vízkészlete, az itt újra töltheti. És akkor mindenki nézze meg jól a helyszínt, ez a révi sportcsarnok. Itt veszünk egy hajtűkanyart, és innentől kezdve elkezdődik majd a mászás. Láthattuk egy-két leírást is. És akkor ugorjunk is neki a mászásnak. Igazából eddig kanyon szinten mentünk, völgy szinten, mondhatnám, hogy a folyó szinten mentünk, viszont hát a kilátókért mindig meg kell szenvedni, én azt szoktam mondani, de jó dolgokért is meg kell szenvedni, és a látvány az pedig egy nagyon fantasztikusan jó dolog lesz. Úgyhogy nincs mese, ki kell mászni a szintet. Kicsit lankásabb lett, hirtelen nekiugortunk itt a szinteknek keményen. Még itt a révi sportcsarnokkal kapcsolatban annyit elmondok, hogy aki esetleg kocsival érkezik, nyugodtan itt leparkolhat, és a kört megkezdheti innen is. És akkor igazából ilyentől kezdve jön velem, úgymond, és amikor megérkezünk majd a hídhoz lent, akkor tovább folytatja a túrát onnan, ahonnan én kezdtem. Viszont vonattal jön, annak is ajánlom igazából, hogy ne ott szálljon le, ahol én, tehát a barlangnál, hanem révnek van 2 megállója is. Váradról jövet vonattal az első megálló a fő nagy állomás. A következő viszont egy ilyen kisebb, úgymond a falunak a külső megállója,
onnan kb. Egy 5 perc séta, és az ember itt van ugyanúgy a sportcsarnoknál. És akkor a kört azt el tudja kezdeni innen. Hoppá, hoppá, majd nyílik a kilátás. Hú. 10 perce jövök kb. A sportcsarnok óta. Már ennyi szintet jöttem. Van ám itt mélység. Hú. Csekimet már ledobtam. Lassan a poláromat is le kell. Tudom, milyen időjárás volt tegnap. Tiszta borongós. Mára is esőt mondott. Egész hétre. Hát a fenébe. Én nem gondoltam volna, hogy ma ilyen gyönyörű idő lesz. Tehát ennek csak örülök, és remélem, hogy ti is. Ide megállok egy pillanatra, és akkor körbenézünk. Jelzés pedig továbbra is felfele, ott a kék pötty szembe. Gyerünk! Érkezés az első kilátóponthoz. Szokásos figyelmeztető tábla, zuhanásveszély. Mindenki óvatosan bóklásszon erre. És akkor nézzük, mit tud. Fantasztikus látvány. És akkor menjünk át oda a szemközti sziklára. Nagyon hangulatos ez a bükkerdő. Egy május közepén. Élénk zöld minden. Ez igen.
Tessék. Körülbelül 3 perc se volt, hogy a szemközti kilátóról átérjünk ide. És micsoda fantasztikus kilátás van. Ilyenkor az ember úgy érzi kicsit, mint hogyha a világ tetején lenne. De ez elmondható bármelyik hegycsúcsra is. Mikor lenéz róla az ember, egyszerűen mindenek fölött érzi magát. Azt hiszem, hogy ezt a kis panorámát én ki fogom használni, és hát megreggelizek így. 11 óra fele azt gondolom, hogy nem ártana, és akkor utána indulunk tovább a többi kilátóhoz. Persze ezek a túrák nem a nagy kajálásról szólnak, de azért ne felejtsétek, hogy fontos az energiabevitel, meg a folyadékbevitel is. Na, és akkor újra úton. Jó tempóba feljöttem. Na nézzük. Szokásos figyelmeztető tábla. Az viszont már idézőjelben jót jelent nekünk. Azt jelenti, hogy lesz itt valamiféle kilátónk. Hú, nem is gyenge. Majdnem teljesen körbe lehet nézni. Tenyérlenyomatnak szoktam én ezt nevezni, ezt a jelt. De igazából azt mutatja, hogy hány fokos kilátásod van az adott kilátóból. És ha megfigyelitek, majdnem 360 fok, nyilván mögöttem lévő egy oldal az nem számít bele. Az előbb még ott ebédeltem, hát reggeli per ebéd, attól függ, hogy honnan nézzük. A nap megint pompázik. Fantasztikus. És micsoda mélység van alattunk, azt nézzétek. Nem hiába a sziklamászók nagyon szeretik ezt a helyet. Itt aztán lehet tréningelni. Fantasztikus. Gyerünk tovább. Túl vagyok egy újabb mászáson. Felértem valamilyen szinten a nyerekbe. Hú, ott azért nem olyan szépnek tűnik így a fák között az ég. Rendkívül hangulatos itt a Bükk-erdőbe sétálni. A Királyerdő hegységnek a 70%-a erdővel borított. Innen is a név. 70-80%, nem vagyok biztos az adatokban pontosan, de e körül van, azt tuti. Elég sokszor megkapunk kommentbe, hogy nem mondok el valamit a hellyel kapcsolatban, vagy nem pontos adatokat mondok a hellyel kapcsolatban.
Hát csak annyit szeretnék erre mondani, hogy én mindig igyekszem lehető legpontosabban elmesélni mindent. Nem vagyok idevalósi, nem vagyok helybéli, mégis a Királyi Erdőre úgy tekintek úgymond, mint második otthonomra. Nagyon sokat vagyok itt szinte minden évben, és folyamatosan gyűjtöm az információkat minden egyes helyről, amiket elmondok nektek a videóba, próbálom összeszedni, de ezeket ugye én fejből, emlékezetből mondom, tehát simán előfordulhat, hogy mégis tudom a pontos dátumot, de lehet a videóba épp rosszat mondok, eltéveztek egy évet, vagy eltéveztek egy megnevezést mondjuk. Ezért elnézést kérek, de én próbálom a lehető legpontosabban nektek átadni, és ezeknek a videóknak nem az a célja, hogy azt mutogassam, hogy én mennyire okos vagyok, és magamat itt reklámozzam, hanem hogy nektek kicsit kedvet csináljak, vagy esetleg aki nem teheti meg, hogy eljöjjön ide, az valahogy mégis a videóimon keresztül részt vegyen ezen a túrán, és élvezze azt a tájat, azt az érzést, amit most épp én átélek. Úgyhogy remélem ezt tartjátok szem előtt, mikor nézitek a videóimat, és nem pedig az, hogy hopp, most valamit kihagyott a mondatból, valamit rosszul mondott, és akkor itt egy gyenge pont, ahol bele lehet kötni. Itt is figyeljünk oda, ugyanis lefele visz az utunk, és szerintem most értük el a legmagasabb pontját a túrának, ami 498 méter magasan van. Aki esetleg a Cárán kilátó körútját is végignézte velem, annak pedig ez a hely nagyon ismerős lehet, ugyanis akkor a sárga jelzésen itt jöttem fel. Majd elmentem jobbra a piros barlanghoz, egy kis kitérőn, ezt most kihagyom, de a jobb felső sarokba a címkére kattintva megtekinthetitek a videót, hogy néz ki a barlang. És akkor mutatok egy érdekességet, ki van téve a terre futó tábla. Valamint egy ismertető tábla és jobb oldali gerinc körútja. És akkor innentől kezdve lényegében a sárgával együtt haladunk. Esetleg aki itt mondjuk megunja a túrát, az a sárga pontot leereszkedhet, de hát felfele egy 4 kézlábos szakasz volt, nem tudom, emlékeztek-e, hogy fel kellett csatoljam a chestit, a GoPro chestit, tehát a mellkas pántomat, és arra rögzítettem a kamerát, ugyanis mind a két kezemre szükség volt, hogy felkapaszkodjak. Hát én egyszer már ezzel leereszkedtem, és hát nem nagyon ajánlom senkinek se. Érdemes inkább ezt a kék körutat végignyomni, és az eredeti helyen leereszkedni, ugyanis az sokkal könnyebb. Hoppá, egy róka. Hoppá, hoppá. Rókuci. De meg nem is fél. De ez valami kis róka. Ekkora nem lehet. Egy nagy, vagy én nem tudom. Nem nagyon vagyok tisztában, hogy róka méretekkel, de félreállt az útból, lehúzódott, elengedett, aztán megy tovább, mint hogyha semmi se történt volna. Nem volt túl félős, az biztos. Túl sokat ezen a szakaszon nem videózok, ugyanis már egyszer fel van véve. Csak egy ilyen kis becsekkolás. Méghozzá, hogy most érek le a
Szohodó száraz völgyébe. És akkor innen fogok felmászni majd a kereszt kilátóba, mert Stanos Tupului sziklán van. Majd mikor a kört be fogom zárni, akkor az alatt nagy sziklatömb alatt el is fogok menni. Tehát Szohodó völgy, csontszáraz, de szerintem ha itt jó megindul az eső, akkor itt aztán tud lefele folyni. Már érkezünk is keresztkilátóhoz. Én már látom a placot, de szerintem ti is. És akkor igazából itt lesz az, hogy sárga jelzés, az el fog menni felfele a Fugarilor barlang felé. Mi is tehetnénk oda egy kitérőt, de hát abszolút nem érdemes szerintem. Egy üreg, tele szeméttel kb. Amit persze a jól nevelt román turisták intéztek el. És mi a kék jelzésen majd itt fogunk leindulni. Tudok kell figyelni erre. Ne véletlenül valaki a sárgán folytassa, mert ott új kemény kapaszkodó van. Felmegy teljesen amit láttok, hegygerincet annak a tetejébe. És úgy fog majd az alagút felett, ahol kicsit a fák között észre tudjátok venni, tehát ott az alagutat úgy fogja kikerülni, hogy átmegy a gerincen. Na de nézzük meg a keresztkilátót. ...360 fokos kilátószög, és tessék parancsolni. Így néz ki. Ezért óvatosan merészkedjen ki mindenki a szélére. Innen is nagyot lehet zakózni. Van ám mélység rendesen. Hát nem semmi ez a fa is. Hogy tudod oda gyökeret növeszteni és itt megkapaszkodni a sziklafalba? Nem semmi. Szerintem most itt egy kicsit pihenek, legalább egy 5 percet, hidratálok, és akkor folytatjuk az utat. Innentől kezdve most már ereszkedni fogunk lefele, és akkor talán egy kis előrejelzést tudok mondani. Az alagút előtt, nem tudom, látjátok azt a kis beton kajibát, vagy nem is tudom, hogy nevezzem. Próbálom az ujjammal megmutatni valahogy ott. Amellett fogunk kijönni. Tehát nem nehéz kitalálni, hogy valahol itt az erdőbe, a hegyoldalba fogunk leoldalagni. Na akkor jó szünet meg volt. Utolsó felvétel, és induljunk.
És akkor le is értünk ebbe a pillanatban. Már nincs más hátra, befejezni a kört. Aki Sonkavesra szeretne átmenni, az ezen az ösvényen menjen le. Onnan jön a sárga jelzés is, ugye ami az alagút után jött le. Valamint Sonkavesra megy át a kék háromszög is. Erről is készítettem filmet, majd ha lesz időtök akkor, és felkerül a csatornára, akkor csekkoljátok le. És akkor igazából ennek a három jelzésnek az együttesével haladunk egészen a barlangig. Ezzel be is zártuk a kört. Ismertető táblák. Amit mondtam, kék háromszög. Mishid völgye Bíróla és barlangokhoz megy. Erről készítettem egy filmet, szomorosan felkerül majd a csatornára. Sárga pontjelzés, Cárági kilátókör útja. Ezzel egy darabig haladtunk ma is. Mégpedig a piros barlangtól. És hogy megy fel a piros barlanghoz, hát aki látta azt a filmet, az tudja, de itt most előjáróval meg is tudom mutatni. Szembe látjátok a sárga pontot, torony iránt meg kell indulni a hegyoldalnak. És hát egy 4 kézlábos szakasz, tehát ez se egy egyszerű pálya. A Mishid völgy túra pedig elég hosszú. Ugye reggel innen indultunk el, de lényegében a jelzések azok az Icsi barlangtól indulnak, és oda is térnek vissza, már amelyik a körtúrák oda térnek vissza. És akkor én akkor el is köszönök tőletek, remélem, hogy élveztétek a túrát, és hogyha így van, akkor nyugodtan iratkozzatok fel a csatornára, nyomjátok meg a csengőgombot, ekkor fogtok majd egyből értesülni, hogyha új tartalom kerül fel a csatornámra, és remélem kedvet csináltam nektek egy túrára, és nyugodtan gyertek ide, próbáljátok ki az útvonalat. Sziasztok!